Kint a szőlőben emlékszem rája, deszkakunyhónk előtt állott öregapám diófája. Ha vihar támadt szőlőkötözéskor, dörgött az ég, csattant a villám, füstölt az úton a felpaskolt por, ahogy végigverte a dörgő esőostor. Bebújtunk a kunyhóba. Onnan néztem, miként robognak a felhők az égen. Nagyapám a fát leste, vajon elbír-e a széllel? Recseget ropogott öreg teste, a szél a gajakat csomósan tépte, hullott a zöld dió, áldott termése. Mozgott a föld is, ahogy a vihar rázta, de győzte a vihart, öregapám konok, törzse kopott diófája. Csak a gyökér kitartson, még ma is hallom. Nem lesz baj, gyerekek, dió lehullhat, új tavasszal terem az ág újat, ág is nő helyére. De ha a gyökér nem bírná tovább, a diófának, kisunokám, vége. Most is vihar, szél tépi rázza, de állja a vihart Árpád vezér, évezredes öreg diófája. Kárpátoktól az Adriáig nyúlnak a gyökerek, tapadnak a földre, hogy termés legyen az örök magyar szőlőhegyen. Hogy élni tudjon dió, levél, ágak, adj uram elég erőt a harcos diófának. Lehull 1000 dió, millió lesz holnap, letörhet 100 ág, 1000 nő helyére. S ha csupán a csonkatörzs marad, új tavasz zsendül, s kifakad. Uram, csak te lássad, hogy ezen a véres, küzdelmes harcon a gyökér kitartson, a gyökér kitartson.